of height and the dreams that you dream of once in a lullaby. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Me, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly. And the dream that you dare to, oh why can't I? Well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom. S idő, állj meg egy pillanatra, s ti rohanó percek várjatok, amíg ők ketten esküt tesznek, hogy egymáshoz örökké hűek lesznek, csak addig várjatok. Ezen a nevezetes napon e verssel köszöntöm a kedves jegyespárt, köszöntöm a tisztelt tanukat, akik elfogadták a felkérést, hogy részesei legyenek e házasságkötésnek. Szeretettel köszöntöm a tisztelt szülőket, minden kedves rokont és vendéget, aki eljött, hogy együtt ünnepelhessen a két családdal, abból az alkalomból, hogy Zsófi és Ali ma házasságot kötnek. Az ember egész földi létének lényege a másik felkeresése. Az ember akármit is ér el az életben, soha nem lesz tökéletes, ha nem talál rá a másik felére, lelkitársára. Szerencsésnek mondhatjátok magatokat, mert ti megtaláltátok az igaz társat. Kedves jegyespár, azzal a szándékkal jelentetek meg előttem, hogy a mai nap házasságot kössetek. Az előzetes eljárás során megállapítottam, hogy ennek törvényi akadálya nincs. A házasság megkötéséhez és érvényességéhez az kell, hogy előttem is az itt megjelent két tanú előtt egybehangzó igen kijelentést tegyetek. Elérkeztünk ennek a szertartásnak a legszebb pillanatához. Kérem a kedves jegyespárt és tanúikat, hogy ehhez az ünnepélyes pillanathoz legyenek olyan kedvesek felállni. Először a menyasszonynak, majd a vőlegénynek teszem fel a kérdést, melyre kérem, hogy jól érthetően és határozottan válaszoljatok. Kijelented-e Vaszari Zsófia, hogy az itt jelenlévő Álkán Alival házasságot kötsz? Igen. Kijelented-e Álkán Ali, hogy az itt jelenlévő Vaszari Zsófiával házasságot kötsz? Igen. Egybehangzott kijelentésetek alapján Magyarország polgári törvénykönyve értelmében én ezennel benneteket házastársakká nyilvánítalak.
Az ifjú feleséget és férjet, valamint tanúikat arra kérem, hogy aláírásukkal erősítsék meg az előbb kimondott igent. A házassági lap és az emlékkönyv aláírására először az ifjú feleséget kérném. Férjet kérném szépen. Feleség tanúját kérném szépen. Fél tanúját kérném szépen. Itt légy szíves. Köszönöm szépen. Igen. Elnézést, nem vagyok hozzá. Itt legyen szíves. Ha lehetne még többet adni, én mindenem odaadnám neked. Ha lehetne örökké élni, én örökké élnék veled. A világ minden táján az egymást szerető emberek csillogó karikagyűrűvel ajándékozzák meg egymást. A hűségnek, a szeretetnek szimbólumát pár perce még mint menyasszony és vőlegény viseltétek. Most visszaadom azzal, hogy húzzátok egymás ujjára, mint férj és feleség. Legyen ez a karikagyűrű egy elválaszthatatlan összekötő kapocs kettőtök között egy életen át. Legyetek kedvesek felhúzni egymás ujjára a karikagyűrűket. Hittesi csókkal pecsételjét. Kérlek, foglaljatok helyet. Összedőlhet fenn a magas ég, leomolhat minden, ami épp. Egy a fontos, hogy te szeress, minden más csak semmiség. Örök életet élsz én velem, vár reánk a kék lő végtelen. Mert a sors egymásnak szánja, kiket összeköt a szerelem. Kedves Zsófi és Ali, legszebb hivatali kötelességemnek eleget téve, számomra is öröm, hogy életetek jelentős napján, mint ifjú feleséget és férjet köszönhetlek benneteket. Ma egy akarattal jöttetek ide, és mondtátok ki a boldogító igent. Azt a jelentőségteljes szót, amely két ember életét összeköti. A mai napon előttem, tanúitok előtt, vendégeitek előtt, szeretettel a szívetekben, egy szabad akaratotokból egy szép kötelességvállalást tettetek, mely vállalás azt bizonyítja, hogy hisztek abban, hogy minden lehetséges, amit közösen szívvel és lélekkel akartok. A mai nap öröme, fénye és melege kísérjen benneteket egész életetekben,
hogy a hétköznapok szürkeségében is ünnepi érzést varázsoljon az egymás iránt érzett szeretet. Őrizzétek meg szebb jövőbe vetett hiteteket, őrizzétek meg emberségeteket, egymás iránti ragaszkodásatokat, hiszen az élet egyszeri és megismételhetetlen. Kívánom, hogy szeressétek egymást kitartóan, boldogságotok, szerelmetek sosem múljon el. Ha az élet próbára is tenne benneteket, kérem gondoljatok erre a napra, ezekre a percekre, és sose feledjétek, hogy egymást választottátok. Segítsétek egymást jóban és rosszban. A házasság szövetség, melyben mindenkinek törvény a másik óhajtása. Így teljes ez az összetartozás. Társak vagytok. Ne feledjétek soha, hogy a társ a legnagyobb emberi rang. Nem csak a közösen átélt örömöket jelenti, hanem a másikért vállalt felelősséget, a gondok megosztását is. Lehet csodálatos a tenger, lehetnek szépek a hegyek, gyönyörködhetünk egy képben, egy zenében, de mit sem ér mindez, ha nincs mellettünk ő, akivel megoszthatjuk mindezeket az élményeket. A közös örömök és a jövőről alkotott azonos elképzelések erősítik meg két ember összetartozását. A szeretet legyőzi a legnehezebb akadályokat is, elsimítja a konfliktusokat, felszárítja a könnyeket, enyhíti a szív fájdalmát, erőssé és bátorrá teszi a házastársakat. Az igaz szeretetnek nem jellemzője a bizalmatlanság, de jellemzője a feltétlen bizalom, a hűség, a kompromisszumkészség, a maximális odafigyelés a másikra. Azt kívánom nektek, hogy igaz szeretet jellemezze egész együtt leélt életeteket. Az életet véges végig együtt kell leélni. Úgy válik el, mit ér a nő és a férfi. Jó és rosszat megosztani, kacagni és sírni, a szerelem dal, melyet együtt kell megírni. Minden általam összeadott párt egy verssel szoktam elbúcsúztatni, ez alól ti sem lesztek kivételek. A vers címe Ne feledjétek. Mindig társat keres az ember, mert megöli szívét a magány. Boldogságot ígér a szerelem, ha áthatja a vágyat igazán. Évek, évtizedek fogják eltemetni az idő sírjában ezt a napot, de ti, akik szeretitek egymást, ne feledjétek, hogy mit fogadtatok. A hűség a jellem legszebb békessége, s a becsület azé, ki mindig hű marad. Az egyenes úton járni néha nehéz, de minden akadályt legyőz az akarat. A ti sorsotok egy kanyargó folyó, mely a tenger felé lassan hömpölyög, s melyek örvények el nem téríthetnek, hiszen a meder iránya örök. Fogjátok meg egymás kezét ma, és azt többé el ne engedjétek. Közös hittel álljatok helyt, ha bármi vész közelek felétek. Külön célok felé ne fussatok, a kísértés fénye, csalóka, talmi. De ha mégis könnyet okoz az egyikőtök, tudjon a másik megbocsátani. Gond és öröm váltakozik majd, de a mosoly mindig győztes legyen. S ha úgy érzitek, hogy nehéz a teher, nézzetek egymásra szerelmesen. Szívből gratulálok házasságkötésetekhez. Szeretettel nyújtom át Écskösség önkormányzat emléklapját, valamint a házasságotokat igazoló okiratot. Harmonikus, boldog családi életet kívánok nektek. Házasságotok sok olyan szép, örömteli órát adjon nektek, mint ez a mai nap. A nap további részéhez pedig kívánok mindenkinek nagyon jó szórakozást. Megkérem a két tanút, hogy segítsenek nekem is, kocincsunk az ifjú pár egészségére és a házasságkötésükhöz. Nagyon sok boldogság. Köszönöm.
sok boldogságot kívánok. Hozok poharat is akkor. Pistikém, neked egy pohárka. Ági? Valaki jelentkező. Lehet gratulálni az ifjú párnak.
Török Herkules! Yeah.